Sziasztok, Hernáth Csaba vagyok, a Kék Kör projekt egyik vezető operatőre, és hát ez már a második epizódja ennek az így készült sorozatunknak. Legutóbb meséltem a tesztforgatásról, ma pedig a terepszemléről fogok mesélni nektek. Na hát sziasztok, szevasztok mindenkinek! Vigyáznom kell, kire mit mondok, ugye minden szavamat rögzítik, de majd kódneveket használok. Tehát például Csabi lesz Zoli, Evelyn lesz Andrea, Laci lesz Mózes, és ilyenek. Nívós útitársak, bemutatom. Megvagytok ti mind? Mehetünk? A tesztforgatással szemben, ahol a technikára helyeztük a hangsúlyt, ezzel szemben a terepszemlén a helyszínek és maga az útvonal és a táj volt a főszereplő, vagy ezek voltak a fókuszban. Tök fontos volt, hogy miatt nekiessünk a hosszú 1200 km-es forgatásnak, előtte mégiscsak legyen infónk arról, hogy egyáltalán hova megyünk, hol várható érdekesség. Szeretünk volna kitalálni jó kamerabeállásokat, kompozíciókat, hogy a forgatás ne abból álljon, hogy csak roholunk a Balázs után mellett kamerával, és akkor veszük, ami van, hanem egyfajta konstruált vizualitással tudjuk ötvözni a spontán eseményeket. Összesen 4 etapban, 4-szer pár napokra elmenve, összesen 19 nap alatt értünk a végig. Nem gyalog, nem futva mentünk, hanem elektromos biciklikkel hasítottunk végig az útvonalon. Az első etapra egyébként egy nagyobb csapat ment, több operatőr, még a hangmérnök is elment, producerek, és lakóautóztunk, meg sátroztunk, teszteltük, hogy milyen ez a kempingezős és filmezős életforma így összekötve, kicsit ilyen csapatépítés jellege is volt. A nagy forgatással ellentétben itt azért esténként volt még arra is egy kis energia, hogy este egy a hangmérnök előkapja a gitárját, gitározgasson, tábortüzezzünk, sütögessünk. A későbbi etapokban egy sokkal kisebb csapat ment, nyilván a Balázs, mint rendező végig ott volt, és rajta kívül mindig ott volt még egy operatőr valamelyikünk, így váltásban, és akkor még egy gyártási ember, aki napközben szervezte, hogy aznap este majd hol lehet aludni, meg szervezte az étkezéseket a nap folyamán, hogy ne száradjanak, meg éhezzenek el teljesen a terepszemléző kerékpárosok. Lejelölgettük a helyszíneket, kommenteket írogattunk mindegyik lehetséges helyszínhez, és ezeket később elosztogattuk, így egymás között, stábok között leosztottuk. Jegyzeteltünk telefonba, jelöltünk a Google Maps-en, de végül a legtuti megoldás az volt, hogy mindig volt nálunk egy 360 fokban rögzíteni képes kamera, és akkor, hogyha olyan helyszínt láttunk, amit fontosnak éreztünk, ott jelöltünk is a Google Maps-ben egy pint, és bekapcsoltuk a kamerát, és kamerára lett rámondva, vagy a Balázs, vagy az operatőr által, hogy az egész jól néz ki FPV-re. Kamerának mondtam. Lászbérci víztározó után egy 1,5 kilométerre ilyen szép kis fahíd kocsival megközelíthető, esetleg onnan föntről föl is lehet venni. Belenézve, ez jól néz ki. Tehát próbáltunk nem csak pinelni, hanem ahol csak lehetett valamifajta dramatizálást vinni a képekbe. A terepszemlén Balázsra egyébként legtöbbet Vas Geri és Manadék Bence operatőrök tekertek együtt, úgyhogy most ők fognak mesélni egy picit az ottani élményeikről. Iszonyatosan sokat röhögtünk a terepszemle alatt, nagyon sok vicces helyzet adódott. A helyszínelésnek Jósvafölnél kezdtük meg, és nem volt elég ilyen biciklis bukós isakunk, és mivel ez ugye Aktelek után van, Aktelek közelében van, nagyon sok barlangász száll meg ezen a szálláson, ahol mi is megszálltunk, és mondta a házigazdánk, hogy hagytak itt a barlangászok ilyen barlangász sapkákat, hogy ő abból tud egyet adni. A Balázs a terepszemlének az utolsó hetét egy ilyen kék barlangász sapkában tolta le, ami az ő neonsárga biciklis felsőjével párosítva egy nagyon erős látványt ad ki. Aztán itt az utolsó hétre megszületett a Kék Túra ellenőr, népi ellenőr karakter, akibe a Balázs bújt bele. Hello, sziasztok! Kék Túra ellenőrzés! Minden jel megvan? Rendben van?
Fára festünk, oszlopra festünk, hogy senki ne tévedjen el itt, a csodálatos Cserehátban. Az már kevésbé vicces eset volt, amikor esőbe mentek, illetve már nagyon fel volt ázva a talaj. Egy ilyen sáros nyomvájú megvezette a Balázsnak a bicikliét, és elesett. Ahogy előre ráesett a kormányra a bordájával, tompította ezt az ütést és elrepett a bordája, a Balázs így futotta végig a kék túrát, hogy még nem forrt össze rendesen a bordája, úgyhogy hatalmas sportteljesítmény és emberi teljesítmény, fájdalomtűrés az, amit ő végignyomott. Ne csinálj semmilyen viccet, nem vagyok oda azért a kígyókért. Mátra után Siroknál volt egy nagyon sáros szakasz, ahol egyszerűen a bicók annyira felszedték a sarat és belevitték a hajtásrendszerbe, hogy egymás után, tehát elszakadt az egyik biciklin a lánc, rá pár percre a másik biciklin is a lánc. Ez teljes ez vége a dalnak. Ez enyém is szakadt. Ne hülyéskedj! Kézzel kellett kiszedni a sarat a hajtásból, a villáról. Minden nap kellett mosni a bicikliket, olajozni, karban tartani, ugyanis ilyen extrém igénybevétel alatt voltak. De felkészültek voltunk, láncbontóval mentünk, és akkor tudtuk orvosolni ezeket a problémákat így átmenetileg. Sok szép tájon mentünk keresztül, nagyon jó tapasztalás volt ez. Nekem az egyik kedvencem volt Bélapászfalva, a kőfejtőnél. Ez olyan élmény volt, mint hogyha nem tudom, 2000-en lennék valahol a Tátrában. Nagyon kedves helyszín volt számomra még a Látóhegyi pihenőhely, onnan az egész Szentendrei szigetre, illetve a Dunára rá lehet látni. Terepszemlén gyűjtött infók, adatok összesítéséről, meg így a végeredményéről majd lesz egy következő videó, de ezutáni konkrétan következő epizód arról fog inkább szólni, hogy egyáltalán hogy jött ez a projekt, miért csináltuk, mit csináltuk, mi köti össze a gyártási csapatot Simonyi Balázsral, meg ezzel az egész futós őrülettel. És ha nem szeretnél lemaradni a következő epizódokról, mert pedig én nem szeretném, hogy lemaradj a következő epizódokról, kár lenne érte, hogy nyomj egy lájkot, iratkozz fel, keep in touch, sziasztok! Tökéletes! De tényleg? Tényleg. Csaba lett? Csaba lett. Az fontos, tényleg Csaba lett? Tényleg Csaba lett. Akkor kész. Szerintetek is Csaba lett, szerintem Csaba nem.